Van valami probléma? Ami azt illeti, van. Tehát felszedtük itt a járólapot, gyakorlatilag ez egy nagy konyha-nappali folyosó lenne egyben, és most fogalmam sincs, hogy mit csináljak, mert itt alapvetően van padlófűtés, amit szeretnék megőrizni. Azzal sem tudom, hogy mit kéne csinálni burkolás szempontjából, meg hogyha megnézed, itt is mindenki mást mond, hogy most akkor ezt föl kell vésni, vagy nem kell fölvésni, igazából fogalmam sincs. Ez itt nem tűnik túl erősnek, úgyhogy ez kézzel is feljön. Tehát a ragasztót el kell távolítani, le kell alapozni a betonfelületet, kell egy ajzatkiegyenlítés, és utána burkolható. És a padlófűtés? A padlófűtéshez megfelelő ajzatkiegyenlítőt kell használni, cement alapút. És mennyi ajzatkiegyenlítő kell ide? Először is meg kell tudnunk, hogy hány milliméterben kell kiegyenlíteni az ajzatot. Egyébként 1,7 kg per négyzetméter per milliméter az anyagszükséglet.